Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Sziasztok! Ez itt a Lean podcastünk második része. Vendégemmel Szuda Csabával ülök itt. Az első részben átvettük a Lean alapelveit, szerintem baromi izgalmas volt. Megbeszéltük, hogy mik tesznek tökéletessé vagy tökéletesebbé egy gyártást. Nézzük, hogy milyen eszközök és módszerek vannak, amit ugye mind a gyártásban, mind a privát életben is, ahogy megbeszéltük sokszor, saját tudtunk nélkül alkalmazunk. Milyen Lean módszerek vannak? Ugye, talán az első, amivel kezdjünk, az az 5-es. Ugye az 5-esnek számos interpretációja létezik. Ugye az 5-es a japán eredetiből, ugye a Seiri, Seiso, Seiton, Seiketsu és a Shitsuke szavakból ered, ami gyakorlatilag ugye egy folyamat, ami a fölösleges eszközöknek az eltávolítása, ennek a rendnek a megőrzése, a tisztítás, ennek az állapotnak a fenntartása, és ugye az utolsó, az gyakorlatilag ugye a Shitsuke, azt fegyelemnek szokták, vagy fenntartásnak fordítani, de gyakorlatilag ugye, hogyha a japán eredetit nézem, ez az úgynevezett széppé nevelést jelenti. Ami azt jelenti, hogy az első 4 az egy tudatos tevékenység, de igazából ez akkor válik a mindennapjaink, illetve rendszerré és a részévé, hogyha ez ugye belemegy a viselkedésünkbe, és ugye ezt jelenteni az utolsó, a Shitsuke. Ez egyébként nagyon érdekes, hogy amikor Japánban ez kialakult, akkor nem 5 volt, hanem 4. Tehát ez a Shitsuke, amikor ez elkezdett elterjedni a világban, akkor jelent meg ez a Shitsuke, pont azért, hogy ezt ugye fenn kell tartani. Mi Nyugat-Európában, ugye hogy szoktuk fenntartani, minden cégnek van 5-es auditja. Ilyen Japánban igazából nem látsz, mert ott ugye azt mondják, hogy amikor a viselkedés részévé válik, akkor onnantól fogva ugye belőled fog jönni az, hogy ezt fenntartod. Ja, tehát nem kell külön auditálni, mert a falakban pontosan, bele van írva a falakban a viselkedésed része, és amikor ugye ez oda lekerül, akkor onnantól fogva ugye ez már belőled jön, és nem kell auditálni. Erre mondta az egyik tréningen egy kollega, hogy amikor így beszéltünk az 5-esről, hogy hát ezért kések én el minden reggel. Ugyanis ugye a folyamat az, hogy amikor hazaér, akkor az első dolog az, hogy átöltözik otthoniba. És a ruháit természetesen benne a kulcsokkal, azt így széthagyja. És ugye nincs meg egy olyan hely, hogy ezt mindig mondjuk a kulcsot oda teszem. És reggel ugye azzal megy el az idő, és lekési a buszt a céghez, mivel hogy keresi a kulcsot. A kollega a szívemből beszélt. Így van. Tehát ugye ez igazából nem csak a gyártó területen van, hanem ugye megint csak az 5-es az nyugodtan alkalmazható a mindennapjainkra is. 5-es. Következő, Kaizen. Ugye a Kaizent említettük a tökéletességnél az előző epizódban, de itt ugye maga a Kaizen az eszköze, ugye itt legtöbbször azzal keverik össze, hogy ezek ilyen nagy áttörések, ilyen nagy breakthrough, hogy nagy mindent fejleszteni kell. Holott itt pont arról szól, hogy minden nap egy picivel jobban. És ugye a Kaizen az, hogy a jót jobbá teszem. Jó, és ez megint egy fogalmi különbség, hogy ami rossz, azt meg tudjuk javítani. De a rosszat nem tudjuk fejleszteni. A jót tudjuk fejleszteni, és ez egy alapvető különbség, hogy amikor jó, azt hogyan tudjuk még jobban, még hatékonyabban, még gyorsabban, még kevesebb erőforrással, stb. És itt ugye bele tartozik például ebbe a Kaizenbe az olyan úgynevezett ilyen alacsony költségű automatizációs folyamatok. Ugye mi azért Nyugat-Európában, meg Amerikában ugye szeretünk mindent túlbonyolítani, szeretünk mindent automatizálni. És ugye minél többet automatizálunk, nyilván azáltal ugye megnövekszik a karbantartás, megnövekszik ugye a fenntartása a sornak, stb. Holott például miért nem használjuk a gravitációs eszközöket. Tehát például Japánban egy csomó minden olyan van, hogy amikor ez megtelik,
akkor ugye egy gravitáció ezt leborítja, és szépen kitolja a soron. És ehhez nem kell gép, nem kell szállítószalag, nem kell motor, nem kell elektromos áram, hanem gyakorlatilag, ahogy ez ürül, ugye a gravitáció ezt szépen egy súllyal, egy ellensúllyal elfordítja, és szépen kitolja az üres dobozt, és az új pedig. Ugyanezt az elvet meg tudjuk csinálni rengeteg energiafelhasználással, és nagyon kevéssel. Így van, pontosan. Ami ugye gyakorlatilag bekerülési költség és fenntartási költség nem is kicsi. És ugye ebben nagyon jók például a japánok meg a Toyota, hogy ezeket az úgynevezett LCIA-nek mondják, ez a Low Cost Intelligent Automation, tehát ez az alacsony költségű, de intelligens automatizálás. És ebbe például nagyon sok lehetőség van még mindig. Kanban. A Kanban az pedig ugye a One Piece Flow-hoz köthető, mint alapelv, ami gyakorlatilag azt mondja, hogy az anyag hogyan érkezik úgy a területre, hogy gyakorlatilag nem kell én nekem ezt hívnom, hanem ugye valamilyen módon ő ott van. Érdekes, amikor Taiichi Ohno, ugye a Lean-nek az egyik atya, amikor a háború után elment Amerikába, hogy megnézze az ottani gyártást. Ugye a Toyota ő azért nem autókkal, hanem szövőszékekkel kezdte még a háború alatt, és utána álltak rá az autógyártásra, és ugye elmentek Amerikába tanulni. És érdekes módon Ohnót nem az autógyártás meg a folyamata fogta meg, hanem a szupermarket. Mert ő olyat ugye Japánban nem látott, tehát nem voltak nagy boltok, és ugye onnan jött az ötlet, hogy gyakorlatilag itt a Kanbannál ugye a Shuma, meg a Groma, a szupermarket és a gross marketnek az elve, hogy ezt bevinni a termelésbe, mert milyen jó az, hogy ott vannak azok az anyagok, amikre szükségem van, és azokat csak el kell venni, és utána az ugye pótlódik. És ugye innen jött ez az egész Kanbannak az ötlete, hogy ezt én elveszem, de ez már rögtön pótlódik, és ezt valahogy odahozzák. Ugye ezt régen különböző kanbankocsik, milkranok, ugye ez megy a logisztikában is. Ugye manapság, amikor már egy automata gyárról beszélünk, akkor ugye ezek az AGV-k, ez az Automated Guided Vehicle, ugye ezek az automatak is kocsik hozzák oda az anyagot, de mindig csak annyit, amennyire szükségem van. Megint csak ugye a helykihasználás. És akkor ennek ugye van a papíros része, ami ugye a Kanban, de most már ugye léteznek ennek különböző digitális kanbanjai, tehát ugye szenzorokkal, jelzőkkel, és akkor szépen oda viszik az anyagot, ahová kell. Egy nagyon egyszerű egyébként, szoktuk ezt oktatáson tanítani, hogy elkezdünk valamit gyártani, most ez teljesen mindegy, papírhajót, repülőt, bármit, és elkezdjük gyártatni velük. És ugye minden sornak, ahogy ugye növekszik az érték, van egy értéke, hogyha ott megáll a készlet. És ugye elkezdik csinálni a hallgatók, és amikor mondtam, egy 10 perces kör lejárt, akkor ugye megállítjuk, és megszámoljuk, hogy a készletek hogyan torlódtak fel az egyes lépéseknél. És ugye nyilván a legolcsóbb az elsőnél, a x-ediknél már ugye az összes hozzáadott érték, tehát ott már lehet, hogy kétszer olyan drága a termék. És amikor ezt megszámoljuk, akkor ugye kijön egy, nem tudom, én mondtam, mondjuk 20 000 eurós veszteség. Utána a következő... De várjál, miért jön ki veszteség? Ugye, mert a készletbe áll a pénzed. Ja, hogy igen, tehát áll az egyes helyeken. Készlet, igen. Így van. De ugye azt a készletet neked finanszíroznod kell. Tehát igazából azért, hogyha ebben túl sok pénzed áll, akkor ugye a cash flow-t az igencsak meg tudja ölni. És ugye a következő pedig az, hogy azt mondjuk, hogy Kanban szerint minden folyamaton 3 váró lehet, és csak akkor, amikor ez kiürült, tehát azt triggereli, hogy jöhet a következő, hogy ez kiürült a Kanban kocsi. És ugye, hogyha ezt megcsináljuk ugyanúgy egy 10 percessel, akkor a készlet kevesebb, mint a felére fog csökkenni. Mert hogy mivel, hogy így van, limitáltuk, az áteresztő képesség minimálisan tud csökkenni, nyilván ezután a feladata a mérnököknek, hogy ezt kibalanszírozzák, de gyakorlatilag a készletünk az kevesebb, mint a felére tud ezzel csökkenni. És azért mondjuk egy autógyár méretűnél itt akár 1 millió eurókról beszélünk havonta. Tehát iszonyatos megtakarításokat lehet elérni csak ezzel. Jó. Pokajoke.
Pukejuke, hát ez a legegyszerűbb eszköz, ugye bolond biztosnak, vagy hülye biztosnak szokták mondani. Ezek gyakorlatilag olyan eszközök megint csak, hogy ne tud máshogy ezt valahogy csinálni. Nyilván ugye a szoftverek azok a termékek, amikor nagyon szeretik, hogy na, leteszteltük 1500 féleképpen, és a user rögtön csinál egy olyan kombinációt, hogy erre nem tudunk felkészülni. Na most a Pukejuke hasonló az iparban, hogy ne tudja más módon. Ugye ez például ugyanez, mint az USB-C. Azt is ugye egyféleképpen lehet bedugni. Tehát ez is ugye megvan a mindennapjainkban. Várjál. USB-A. A C-t azt szerintem lehet forgatni, nem? De teljesen mindegy neked. Ja, az ott mindegy? Így van. De várjál, a Pokajokére, mint a példa az USB-A, hogy csak egyforma. Úgy is lehet, de ugye az is egy Pukejuke, hogy tehát az, ha be tud dugni, teljesen mindegy, de ne akasztja el a sort. Tehát ugye kétfajta Pukejuke van. Ugye az egyik az a Pukejuke, amikor azt mondja, hogy valamit csak jelzek, vagy mondjuk egy olyan Pukejuke, hogy ezt be tudom csinálni így, de ez, hogyha nem dugom be, vagy nem teljesen, akkor mondjuk leakasztja a sort, tehát meg is állítja. Úgyhogy a Pukejukének is nagyon sok válfaja van. Igen. Sokszor egyébként összekeverik az ellenőrző rendszereket a Pokajokével. De a Pukejuke megint csak ugye, mivel hogy az értékről beszélünk, ez nem egy ellenőrzési dolog, hanem itt pont az, hogy magát a munkafolyamatot folyamat közben ne tud rosszul csinálni, azaz, ha nem tudsz hibázni, nem kell ellenőrizned később. Így van. Tehát ugye ennek megint csak az az elve, hogy a gyártásból jöjjön az egész minőség úgy, hogy ezt neked ne kelljen még egyszer. Ugye régen, mint a manufaktúra, hogy na ezt legyártottam, a végén meg megnéztem, hogy hát mondjuk ez széknek jó. Ha nem, akkor meg faragok rajta, aztán ugye fogpiszkálok. Így van. Ugye a mai modern tömeggyártásban ezt már nem tudjuk alkalmazni. Most gondold el, egy autónál a végén derül ki, hogy rossz. Az pár millió forint veszteség. És egy autógyár az naponta azért egy pár száz autót lenyom. És ez nem csak maga az autó, hanem az állásidő, a bér, az anyag, így van, pontosan. Jó. Six Sigmát írtál még nekem. Igen, a Six Sigma ő egy lean eszköznek mondják, de igazából ő inkább azért már a minőségirányításnak az eleme, gyakorlatilag ugye olyan hibafeltárás, ami ugye a folyamatképesség és ugye azoknak a matematikai elveit vizsgálja felül. Tehát ezt majdnem azt mondhatjuk, mint egy SPC, ahol ugye egy Gauss görbe, ahol ugye nem tudjuk ugye SPC-zni, azért csináljuk, hogy ne kelljen mindent 100%-ban nézni, ezért ugye azt használjuk föl, hogy az ipari, meg a természeti folyamatok, ők a normál eloszlás elvét követi, tehát azt jelenti, hogy a 6 szigmában ugye az mintáknak a sokaságra viszonyítva a 99,73%-a benne van. Tehát azért az már még mindig nem 100, de azért az már egy nagyon jó közelítéssel azt tudjuk mondani, hogy ezen a minta alapján ez a batch, ez kimehet a vevőhöz, mert nem tartalmaz hibát. Tehát igazából ennek a megvalósítása a termelésben. Ez megint csak az, hogy a folyamatot kontrolláljuk, nem a terméket. Lean eszköz módszer, amiről nem beszéltünk. Szerintem így nagyjából ki is végeztük, vagy ebbe a legfontosabbakat megemlítettük. Lean, ugye ez az elején mondtuk, hogy sokszor használjuk, de tudatlanul, vagy nem is tudjuk, de használjuk. Ugye ez a szinte a mindennapjainkba is bekúszik. Abszolút. És ugye, hogyha ezt nagyon-nagyon egy mondatba kellene megfogalmazni, akkor igazából ez a pazarlásnak a megszüntetése, és azok a dolgoknak a keresése, amik ugye az adott tevékenységemben mondjuk értéket hordoz. Tehát nagyon egyszerűen ezeknek, és hol vannak fölösleges idők. Akár reggel, amikor felkelek, és mondjuk keresem a kulcsom, az egy fölösleges idő. Nem tudom én. Minden. Rendelek egy pizzát, és nem jön meg időbe. Várakozás. De fontos, hogy nem ajtóstól
mindig csak apró, pici lépésekkel. Ugye a breakthrough-val mindig az a baj, hogy ott általában, hogyha berontok ajtóstól, akkor utána sérül az ajtó, és újat kell vennem, vagy javítanom, vagy bármi. Tehát sokkal egyszerűbb, hogyha ezt ugye lépésről lépésre szépen megcsinálom. És ugye igazából ez az alapja, hogy nem egyszeri tevékenység, hanem ezt az ajtót másnap is akarom használni. Meg harmadnap. Így van. Köszönjük szépen, akkor ez volt a podcastunk a Leanről. Iratkozzatok fel, ha még nem tettétek, és gyertek el hozzánk Lean képzésekre. Csaba, köszönöm szépen, hogy eljöttél. Köszönöm a meghívást. Sziasztok!